Sziasztok, Ildi Oriflame-es csatornáját látjátok, és egy kicsomagoló videó az Oriflame katalógusokból. Most egyszerre 3 katalógusból tudok nektek dolgokat mutatni, mert nemrég érkezett meg az utolsó rendelésem a 6-os katalógusból. Jelenleg ez a 7-es katalógus van érvényben, és már volt szerencsém megvásárolni a 8-as katalógus újdonságait is. Ez lesz ebben a középső dobozban. Itt a legalsóval lesznek végülis az a 6-os katalógus vége. Na de akkor csapjunk is bele. A 7-es katalógus újdonsága 2 új illat. A Joyce sorozatból a Joyce Jade vagy Jade és a Joyce Rose. De most látjátok ezeket a parfümöket, ilyen pasztelszínű üvegben, pasztelszínű dobozban van. Ez egy nagyon kellemes, nagyon könnyed tavaszi illatok, és hamarosan megmutatom a harmadikat is, ő a következő katalógus új terméke. Tehát a BB magazint okvetlenül olvassátok ki, hogy milyen kedvezménnyel lehet megvenni, hogyha kettesével vásároljátok ezeket az új illatokat. Vagy így párban, vagy pedig a zöldből vagy a rózsaszínből 2 darabot. Nagy akció. Új termékek ebben a kampányban az Activel sorozatból jöttek ki új illatsprék. Ebből két új illat érkezett, az Extreme, a 72 órás és a 48 órás Comfort nevű dezodor sprék, mint új termékek. Új termék ebben a kampányban a Love Nature sorozatból kijött ez a barack és narancs, organikus barack és narancs kivonatot tartalmazó arcápolós sorozat, egy arclemosó, egy tonik és egy gél alakú arckrém, ami például egy zsíros bőrre vagy nyára kiváló, mert egyáltalán nem zsíroz, viszont nagyon jól hidratál ez a gél alakú arckrém. Ők a mostani újdonságok. A Maxi Soft keresztkészkrém nem újdonság a mostani katalógusban, viszont nagyon-nagyon jó árban van, a makadámia dió olajjal, 150 ml-es Maxi készkrémek, ha jól emlékszem 560 forint törzsvásárlójáron. Az egyik az kéz és köröm, a másik pedig egy szárazbőrre való készkrém. Kapcsolt akcióban van ez a száraz sampon, ami 2 hajmosás közt remekül kihúz minket a dologból. Tehát vásárolj bizonyos oldalakról, és akkor nem elég éles a kép, akkor nagyon nagy engedménnyel megveheted ezt a kitűnő száraz sampont, ami zsíros hajra remek. Van itt egy Essentials multifunkciós arckrém, és az új termékek közül kijöttek egy új napozó sorozat. Én ezek közül most a napozás utáni hidratáló zselét vásároltam meg. Nagyon tetszik nekem, azt mondja, jégszenzáció. Úgy látszik, ez egy ilyen hűsítő hatású lehet egy napozás utáni zselé. A hajápolók közt az Eleo családból is kijött egy új készítmény. Ez a hajápoló olaj, ami most egy egzotikus olajjal, egy tamanu olajjal készült készítmény. Ő is azt ígéri, hogy a haj elzsírosodása nélkül hidratálja a hajunkat. Egyébként kibontom, nézzük meg így is. Szerintem szép. Annyira szép ez az Eleo sorozat, hogy megérdemel egy ilyen közelebbről való megnézést is. Még lábápoló újdonságunk is kijött. A Fitap sorozatból. Ez egy olajszérum,
És azért nagyon remekek a Fit-Up Oriflame-es lábápoló termékek, mert egyáltalán nem zsírosítják el a bőrt. Tehát nyáron akár, ha szandál nélkül, harisnya nélkül használod a cipős szandált, egyáltalán nem lesz zsíros érzetű a bőröd. Jött egy új szemkontúrceruza. Ez egy ilyen vastag, túl közel tartom. Szóval egy szemkontúrceruza, fekete színben, és egy nagy újdonság, ez a highlighter. A Dövan Illuskin Highlighter, amit megmutatok nektek. Egy ilyen kis pipettás dolog. Nem csak arcon lehet ám highlightert alkalmazni, hanem akár testen is, dekoltázson is, egy vállon, egy kiemelendő területre cseppentesz egy keveset, és hát próbáljuk ki. Próbáljuk ki, ha bár az én kezemen azért ez igazából a fiatalabb korosztálynak való a highlighter, mert az idősebb bőrön nem mutat szépen. Nem mutat szépen, úgyhogy arcra én nem javaslom az idősebb korosztálynak, de például egy váll vagy dekoltás kiemelésére, vagy a szemöldök alá kiemelőnek nagyon szépen használható. Nagyon szépen elteríthető és szép fénye van. Őt ide rakjuk. És akkor kivégeztem az első számú dobozt, és jöjjenek ebbe a következő dobozból a 8-as katalógus újdonságai. Illetve igen, úgy látom, még ebben mostani termékek is vannak. Tehát kezdem a tetejéről. Egy nagyon klassz sál, ezt kibontom. Egy nagyon klassz sál. A sálakat nem csak télen lehet használni. A sálak remek kiegészítő darabok, akár kardigánnak is hordhatod nyáron, nyári ruhára, és nagyon tetszik nekem ez a kis. Tehát egész könnyű, vékony szövésű. Júj, de tetszik, de szép. Na most megélesítem, hogy jól lehessen látni. Szép ez a sál. Tehát ő a 8-as katalógus terméke, és ehhez egy tökéletesen passzoló darab, ami egy táska. Nem tudom, emlékeztek-e, megmutatom nektek a régi táskámat, ami egy Oriflame darab volt, és én ezt annyit hordtam nyáron, mert annyira praktikus, belepakolok, és akkor hazafele jövet még a tetejére rádobálom, amit vásároltam, a zsemlét vagy egyebeket. Én ezt nagyon-nagyon szerettem, ezt a táskát, és ugyanebben a szabásban most egy új színben készült el ez a táska, ez a banánmintás. Hát őt is kibontom. Igen, ugyanaz a forma, ugyanígy alul, tehát akár strandtáskának is hordhatod, mert itt alul van egy cipzár, meg hálós belül, és akkor ki lehet belőle szórni a homokot, de megmondom nektek őszintén, itt van egy ilyen belső kis hálós zsebe. Én megmondom nektek őszintén, mivel ilyen pillekönnyű, ezért én ezt nagyon imádom városi táskának hordani. Én amúgy is szeretem az ilyen shoppereknek nevezett táskákat. Ha akarom, 2-3 dolgot dobálok bele, és bármikor jól jön, hogy aztán a bevásárolt holmikat is beledobáljam. Ja igen, ez az elenye ezzel a felirattal. Szerintem ugyanolyan kedvenc lesz, mint az előző, ez a banános, ugyanolyan kedvencem lesz, mint a papagájos korábbi társa. És ja igen, erről a táskáról még azt el szerettem volna mondani, hogy ez igazából nem a 8-as katalógus kínálata lesz, hanem a 9-es
katalógusban lehet megvenni nagyon kedvező áron, ha a 8-as katalógusban x forintért vásároltál, és ha már itt vagyunk, hát hadd mutassam meg az okosórát is. Az okosóra viszont a 7-es katalógusban szerezhető meg, szponzorálással, tehát hozzál új tagokat az Oriflame-hez, és akkor ajándékba megkaphatod. Találsz videót erről a szponzorakcióról a videóim között. Tehát ezt is megmutattam. 8-as katalógusba tündéri ez a nyári táska. Ja, igen, ami hiányzik, mint új termék a 8-as katalógusból, hát megmondom őszintén, hogy a Novage felnőttkori pattanásokra való készítmény hiába jött meg, abban a pillanatban lecsapott rá egy családtagom, és elvitte, elzsákmányolta, mert akarja már is használni, úgyhogy újdonságok még a Novage sorozatból, a felnőttkori pattanásokra való szuper készítmények. Jó, de kis tündéri ez a táska, hát ez egy igazi nyári darab. Hogy látom, van egy hosszú füle, és így kézben is lehet hordani. Nagyon finom kis, egyáltalán nem durva szövésű. Én úgy gondolom, mintha ez szérnából lenne, tehát nem az a fajta rafia, ami kibolyhozza a ruhádat, mert nagyon kellemes, sejmes tapintása van, nem fogja tönkretenni a ruháidat, hogyha viseled. És ez a kis virágocska, ez pedig levehető róla, és brosként is viselhető. Hogy rakjam ezt a szép kis táskát, hogy ne foglaljon el minden helyet itt az asztalon, mert még sok minden mutatni valóm van. De azért látszódjon is belőle valami, így, mondjuk így. És ehhez a táskához én szerintem, hát ez pont nem az, ez egy nyaklánc, a Brissel nyaklánc set. Hát erre nagyon kíváncsi vagyok. Bontogassuk. Ide készíthettem volna valamit, amivel könnyebben kibontom. Bocsánat, hogyha ügyetlenkedek. Nézzük a kis nyakláncokat. Úgy tudom, hogy ez 2 darabból áll, igen. És ilyen kis kagylószerű. Hát nagyon édi. Éles egy. Ez az egyik. És akkor nézzük a másikat. Ó, milyen kis rafinált láncocskája van neki, ez a másik lánc. Szép, nagyon szép. És most nézem, hogy ilyen kis rafinált a megkötője. Tehát ez. Így működik. Hát igazán tetszik. Szóval ez a két részes láncocska. Ide tesszük, hogy látszódjon, remélem látszódik. És nem látszódik. És a táskához való fülbevaló, ami szintén ez a raffia hatású dolog. Hát, kinyitogathattam. Ez igazi unboxing videó, mert itt előttetek bontogatom. Én se láttam még, és nagyon kíváncsi vagyok. Mit tud ez a kis fülbevaló? Úgy láttam, hogy ez 2 az... Ja, ez nem az. Ez a lánchoz való fülbevaló, mert hát ezt se hagyhattam ki. Ezt se hagyhattam ki, ezt a fülbevalót, cuki. Nagyon cuki. Ide rakom. És kell lenni még egy fülbevalónak, most már remélem, hogy belenyúlok, és megtalálom a táskához való raffia fülbevaló, ami 2 az 1-be viselhető, nagyobb karikával és a kis jádeszínű kövecskével.
mindegyik ilyen kis fekete tasakban van. Na, ez nem egy kicsi darab, úgy látom, nem egy kicsi darab. Ez nagyon dekoratív. Ó, de szép ez is. Tehát ilyen raffia hatású, és akkor levehető róla. Levehető? Nem vehet? Nem. De igen, szét lehet szerelni, és akkor vagy a kis zöld, vagy a kis aranypötty. Éles egy. Ő lenne a táskához való fülbevaló. Oké. És akkor még további újdonságok. Most már gyorsan mutatom, mert lassú vagyok, és nem szeretnék visszaélni az időtökkel. Ez egy habkő. Na, ez egy nagyon érdekes újdonság. Ez egy arcszőrtelenítő. Ilyen pici kis spirál van rajta, amit így húzogathatunk, és a kis kószabajuszkákat leszedi. 8-as katalógus új terméke lesz a Joyce sorozatnak, ez a türkis színű illata. És az Essence & Co sorozat megújul, illetve nem megújul, hanem egy új illattal bővül. Hát ez egészen egzotikus, ez a kék színű testápoló, test és tehát egy tusolózselé és egy szappan. Nagyon szépen néz ki. Orris gyökér és hát nem tudom. Nem tudom, majd megnézem a katalógusban. Minden esetre természetes, eszenciális olajokkal. És gyönyörűen néz ki. Gyönyörű ez az új sorozat. A fogkrém, ez a fehérítő fogkrém, ez elfogyott a katalógus végére, de mivel a program félretette nekem bekorderes termékként, ezért meg tudtam venni ugyanúgy akciósan most, mert közben megérkezett az áru. Mostani kampányban nagyon olcsó a 55 év feletti bőrre való éjszakai krém. Ha jól emlékszem, 2400 tagi áron. És van itt egy másik krém durranás is, és akkor ezt el kell okvetlenül mesélnem nektek, hogy miért éri meg Oriflame Top Klubosnak lenni. Ez a Top Klub, tehát attól függ, hogy mennyit vásárolsz egy katalógusból, attól függően Top Klub tag is lehetsz, és például egy ilyen 9000 forintos kiváló krémet 2200 forintért tudtam megvenni Top Klubosként. Új körömlakok jönnek a következő katalógusban. Nem vettem meg az összes színt, csak ezt a 3-at. Úgy látom, ilyen nagyon szép gyöngyházfényük van. Új lakok. Új rúzsok is jönnek, és az új rúzsok közül 2-t vettem meg, egy núdot, és egy mauve színt, ezt az egyiket kipróbálom. Ezt a mauve, ez a sötétebb szín. Ez is egy ilyen sötét núdos szín. Szép. Szép. És következő katalógus szintén egyik nagy újdonsága, ez a Tremendos új spirál, aminek egész speciális keféi vannak. Hasonlóan nagy keféje van, mint a rózsaszín Tremendos spirálnak, de más jellegű keféje van, nézzétek majd meg a katalógusban. Még egy új termék, az Optimals sorozatból egy antioxidáns
szérum. Ezeket a szérumokat úgy kell használni, hogy a krémeket tudod vele feljavítani, vagy belekeverni, és még hatásosabbá tenni. Az univerzális balzsamok közül most ez az alap kiadás akciós, ha jól emlékszem 480 forint, a 1276-os nagyon régi klassz termékünk, és topklubosként katalógusokat is kaptam. A következő katalógusból 5 darabot kaptam pluszban, ajándékba katalógusokat. Ez a 6., amit azért, ha az ember vásárol, akkor mindig kap egy következő katalógust. Sőt, most az Oriflame azt csinálja, hogy ha vásárolunk a 7-es katalógusból, akkor kapunk még egy 7-es katalógust is ajándékba. Tehát most katalógusokkal el vagyok szépen látva. És ezt a dobozt is kivégeztem, és jöhet az utolsó doboz. Az utolsó doboz annyira nem túl izgalmas, mert ezek a termékek, amik itt benne vannak, ezek az előző katalógusból utolsó rendelésem. Az előző kampányban, a 6-osban akciós volt ez az arctisztítógép, ami egy nagyon-nagyon praktikus dolog, mert ha az arcbőr alaposan letisztítod, egészen másképpen szívódnak föl az arckrémek. Egy jól letisztított arcbőrről másképp szívódnak föl. Ők is a 6-os katalógusban, hogy is volt? Azt hiszem előző kampány, és elfogyott, utólag megkaptam olcsón ezeket az avokádós és körömvirágos krémeket. Előző kampányban nagyon nagy akcióban volt az antioxidáns kapszula, ami tulajdonképpen egy alga és fekete áfonya kombinációja. Olyan akciós volt, és ráadásul 3 plusz egy ajándék akcióban lehetett megvenni. Úgyhogy nem véletlenül vettem én belőle sokat, mert ezt a családban sokan fogyasztjuk, az antioxidáns nagyon támogatja az immunrendszerünk működését. Egy testtápoló, ez is az előző kampány akciói voltak, egy testtápoló, bőrfeszesítő és egy hűsítő lábzselé, maxi kiadás. Ezek az előző kampány akciók. Essentials krém, egy Activel dezodor, egy arclemosó szivacs, és mi van még itt a dobozban? Egy ázékrém volt a 6-os kampányban remek áron. Ez az ázékrém, ami akár arckrém, akár alapozó, akár fényvédő, nagyon sok funkciót ellát egyetlen krémben. És egy univerzális balzsam, meg egy illatminta. Tudjatok róla, hogy Oriflame tagként a legegyszerűbb módja az illatok kipróbálásának, hogyha egy kis illatmintát vásároltok, csupán 49 forint. Érdemes az illatokkal úgy megismerkedni minta formájában. Sokkal könnyebben tudsz választani. Tehát ez lett volna mára a kicsomagolás, jó nagy rendetlenséget csináltam, de remélem elég sok mindent meg tudtam mutatni. Ha nem vagy még Oriflame tag, itt a videó alatt belinkelem, hogy tudsz online 20%-kal olcsóbban vásárolni saját részre. Most a 7-es kampányban nagyon megéri csatlakozni, mert az Oriflame elengedi a tagdíjat a különleges járványhelyzetre való tekintettel, és a szállítási akciókban is remek ajánlatok vannak, nagyon kedvezményes a házhoz szállítás is. Örülök, hogy itt voltatok, ha tetszett a videó, lájkoljátok, ha még nem vagytok feliratkozva, köszönöm, ha feliratkoztok a csatornára, ha a kis csengőikont is megnyomjátok, akkor értesítést kaptok, ha új videót teszek fel. Sziasztok, vigyázzatok magatokra, szép napot nektek!